Szia! Te tudod, hogy mit jelent az, hogy a víz oldott sótartalma? Nem hiszed el, de az azt jelenti, hogy mennyi só van oldva a vízben. A tengervíz átlagosan 35 g sót tartalmaz. Azt elfelejtettem mondani, hogy literenként, úgyhogy mehetünk is tovább. De ez változhat helytől és időtől függően. A sótartalma több tényező is befolyásolja, például a párolgás, a víz elpárolog a felszínről, a só megmarad, így növelve lesz a sótartalom. Na meg a csapadék! Amikor az eső esik vagy havazik, a víz higul, így csökken a sótartalom. Nézzük a folyókat. A folyók, amikor beletorkollanak az óceánba, akkor édesvizet visznek bele, ezzel csökkentik a tengervíz sótartalmát. Illetve még a jég, mert amikor a jég kiolvad, az befolyásolja a víz és a só arányát, és a jégképződés során a víz kifagy, viszont a só nem. Így növelődik a sótartalom. Ugye mennyivel okosabb lettél? Mennyi mindent tudtál meg? Hidd el, én is. Nyomj egy lájkot, vagy kövess be!